Az egyik olyan témakör, amivel sokat foglalkozom az életemben, és sokat is szeretnék a jövőben foglalkozni, nyilvánvaló, hogy egyre jobban szakemberek bevonásával, azok a párkapcsolati témák. Egyszerűen azt gondolom, hogy bármennyien és bármire is vállalkozunk, akkor is a legfontosabb vállalkozásunk a családunk. Ez a fő vállalkozásunk, és bármit is csinálunk, ehhez kapcsolódik. Ennek kellene a fő dolognak lennie. És mégsem valamiért így van az életünkben, vagy az életünk szakaszában nem így van egyszer, és valamiért ezek nem jól működnek. Na most ebben is ugyanúgy megvannak a szabályok, amitől jól tudnak működni, akár már a kiválasztás, vagy a párkapcsolat kiválasztásánál, és a működtetésénél meg főképpen. Én azt látom, hogy óriási hibába esünk abba, vagy esnek emberek abba a tekintetben, hogy mondjuk jól megtanulták az első szakaszt. Tehát a párkapcsolat számomra olyan, mint egy kétfélidős fotballmeccs, és ez a kétfélidő ez nem egy arányos, nem 245 percről beszélünk, hanem van egy rövid időszak, ami viszonylag hamar véget ér. Ez a megismerkedés, ez a szerelemnek a kiteljesülés, és az utána következő még valamennyi időszak. A lényeg az, hogy erre az időszakra teljesen más szabályok vonatkoznak, mint az utána lévő időszakra, vagyis hiszen utána következik egy együttélés, egy közös megvalósulás, és ehhez abszolút más dolgokhoz kell érteni. És egyik sem jó, mert vannak emberek, akik nagyon jók abban, nagyon jó hoznak létre párkapcsolatokat, nagyon jók abban, hogy ezek létrejöjjenek, és gyorsan, és hatékonyan, és tartalom legyen bennük, és egyszerűen nem tudjuk elfogadni, vagy nem tudják elfogadni, hogy a második félidő ez egy teljesen másik játékstílus kell. És ezt is meg kell tanulni. Ugyanakkor lehet, hogy valaki a második félidőt nagyon jól tudja működtetni, vagy jól tudná működtetni akkor, ha valójában létrejönne a párkapcsolat. Tehát az elsővel vagyunk problémával. Egy óriási általános dolognak látom azt, hogy attól, mert a párkapcsolat létrejön, nagyon sokan feladják azt, hogy ők individumok legyenek, feladják az életüket. Pedig szerintem ez egyáltalán nem szabadna. Továbbra is ugyanúgy kell élni az életet, illetve megtalálni azokat a közös felületeket, amiben együtt tudnak a párok működni. Miért? Mert a párkapcsolatra az vonatkozik tulajdonképpen ugyanaz, mint a tangó, egy három mozdulatból álló mozdulat együttesről van szó, aminek az első fázisa a közeledés, utána jön az együttmozgás, és az együttmozgás után jön az eltávolodás. Miért? Mert megint szeretnénk a közeledést. Na most azok az emberek, akik hívjuk őket párkapcsolatfüggőnek, vagy önállótlannak hívjuk őket, akik ragaszkodunk, hogy mindig együtt legyünk, mert így érzem jól magam, észrevétlenül csúsznak bele abba, hogy az elfáradás, egyszer csak eljön az elfáradás, felébredünk reggel, és ez már nem az, ami régen volt. De ezt már nem is lehet visszacsinálni. Viszont ha tudatosan ismerjük ezeket a szabályokat, akkor ezeket meg tudjuk az életünkben teremteni, hogy ezek jól működjenek, és akkor hosszú távon működhet a párkapcsolat. Természetesen nem ennyire egyszerű. Néhány szösszenete az én beszédem, néhány megértésnek. Én 23 éve élek a feleségemmel. Én azt gondolom, hogy megéltünk jót és rosszat. Jó néhány megértés lett az életemben, de egy dologra rendkívül büszke vagyok, hogy ma van a legjobb kapcsolatom a feleségemmel. Tehát a 23 év az nem azt hozta, amit esetleg várnak 23 év után, hogy esetleg unalmas, vagy bármi. A legjobb kapcsolat. Természetesen ebbe óriási szerepet játszik a személyiségfejlődés, az, hogy változtunk, az, hogy megismertük egymást, az, hogy nyitottak voltunk egymásra, az, hogy megismertük az embertípusokat. Elképesztő. Én nem tudom, hogy működnek azok az emberek, pontosabban tudom sajnos, mert látom, hogy működnek. Tehát akármit is csinálunk, emberi interakcióban vagyunk nap, mint nap. És amikor én rájöttem arra, hogy tehát amíg én nem tudtam régen, hogy van kolerikus ember, szangvinikus, flegmatikus, melankólikus, és minden ember ezeknek a keveréke, van introvertált, extravertált, van eredmény és kapcsolatorientált,
És akkor még ott van az 5 szeretett nyelv. Hát bocsánat, ha valaki ezt nem ismeri, akkor ő nagyon-nagyon véletlenszerűen kell át a dzsungelen, és fegyver nélkül. Teljesen fegyver nélkül, hogy életben marad, vagy nem marad életben, az teljesen esetleges. Úgyhogy én valahol arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy igenis ebben kapcsolatban kezdjünk el tanulni és fejleszteni magunkat, mert működhetnek ezek a dolgok jól is. Van egy nagyon kedves barátom, és egyszer megkérdeztem tőle, hogy belegondoltál már abba, hogy mi lenne az életeddel, hogyha a személyiségfejlődés nem lenne a része az életednek. És azt mondta nekem, tudod, Robi, abban szörnyű belegondolnom, hogy milyenek lettek volna a gyerekeim, ha az ember neveli őket fel, aki én 5 éve voltam. És ez egy óriási megértés. Ez egy óriási megértés, hiszen valamikor én is azt gondoltam, hogy a gyerekeinknek majd dolgozunk, és nem baj, ha nem vagyunk együtt, de viszont majd autót veszünk nekik, meg házat, meg mindent adunk nekik. És ez valamiért a dolgok teljesen fordítva működnek. Egyszerűen nekik nem erre van szüksége, közös élményekre van szüksége, értelmes beszédre van szüksége, és egyáltalán nem arra van szükségük, hogy mi elvegyük az első 10 éves motivációjukat. Hiszen én is, amikor elkezdtem dolgozni, miért voltam hajlandó menni, hogy legyen olyan autóm, legyen olyan házam, aztán utána később már tudunk olyan célokat felállítani, ugye, amik nem anyagi jellegűek, és mégis hajlandóak vagyunk érte tenni, de ebben az időben ez egy nagyon motiváló. Úgyhogy valójában a gyerekeinkre értéket kell hagyni. Olyan értékeket, amikkel ők jól működhetnek a mindennapokban. Különösen a mai világban fontos ez, hiszen a körülöttek lévő világ az teljesen egy hamis értékrenddel működik. Ha csak az iskolát nézem, ugye azt mondhatom, hogy 30 éve is elavult volt, amit tanulhattunk az iskolába, ma meg aztán semmi köze az emberi megvalósuláshoz, az iskolai tanulásnak, kivéve ugye nem tehetjük félre azokat a szakmákat, vagy szakmai dolgokat, amiket meg kell tanulnunk, de hogy az iskolai oktatás az IQ-ra épül, annak az értéke, vagy az IQ-nak az értéke így a 2000-es évek után rendkívül lecsökkent. Ugye maga a tudás az egy óriási érték volt addig, ameddig nem volt elérhető az információ. Amikor már elérhető az információ, ez teljesen átalakult. És nagyon érdekes, mert talán Vekerdi Tamás egyik könyvében olvastam, ami már egy 20 éves könyv, ami már azt mutatta, hogy igenis az oktatási rendszerben az emocionális intelligenciával kellene foglalkozni. Hiszen bármit is teszünk, legyünk alkalmazottak, legyünk vállalkozók, legyünk apák, legyünk gyerekek, legyünk szülők, legyünk barátok, bárkik, emberi kapcsolatok vesznek minket körül. Az emberi kapcsolatoknak a mienségét az érzelem fogja megtörténni tartalommal. Ha ez nincs jelen, vagy ezeket nem tudjuk kialakítani, ezeket nem tudjuk megélni, akkor tulajdonképpen értelmetlen az élet. Hogy erre egy idő után azért rájövünk. Úgyhogy én a gyerekeimmel kapcsolatban nagyon sokat fordítok arra, hogy ebben való tanulásban, vagy ebben való példamutatásban, illetve megpróbálom róluk leverni azt a stresszt, ami legyenek az iskolában, legyenek jó tanulók, de nem ezt fogja eldönteni, hiszen ha megvizsgáljuk valóban nagyon-nagyon sikeres embereknek az életét, nem sok köze volt az általános oktatásból származó tanulmányaiknak az eredménye az életük sikerére.